Lurdi Lurkó ki mit tud a Lurdi házban. Március 10-től június 16-ig minden második szombaton tiéd a színpad a Lurdi házban. Gyere el, nevezz a helyszínen, próbáld ki magad, és nyerj egy egyhetes táborozást a Lurdi Lurkó nyári táborba. Minden második szombaton a szokásos matiné előadás után déltől indul a Lurdi Lurkó ki mit tud. Ha elmúltál 6, de még nem vagy 12 éves, indulhatsz bármilyen önálló produkcióval. Úgy is nyerhetsz, ha te vagy a legügyesebb valamelyik vetélkedős játékban. Mind a 8 forduló után azonnali eredményhirdetés. A gyerekzsűri döntése alapján az első 3 helyezett elnyeri a Lurdi Lurkó megtisztelő címet és egy egyhetes nyári táborozást a Lurdi Lurkó táborban. Így a 8 fordulós verseny végén 24 szerencsés Lurdi Lurkót vár a nyári táborozás. Nincs kiesés, és mindenki nyer. Ha egyszer nem sikerült, sikerülhet 2 hét múlva, vagy a további fordulók bármelyikén. Ha tutira akarsz menni, indulj a Lurdi Lurkó gyermekrajz és fotópályázaton is. Te lehetsz a nyerő! Ne feledd, március 10-től minden második szombaton a matiné után Lurdi Lurkó ki mit tud. További információ www.lurdiház.hu.